Egy, két, há, négy, öt, hat. Egy, két, há, négy. Egy, két, há, négy, öt, hat. Egy, két, há, négy, öt, hat. Ne nézd le! Csináljuk, mintha örülnél. És kinyit most. Egy, ez nagyon jó volt. Hátul és lent. Haladunk, megcsináljuk. Hat, és emel 8. 1, 2, há, 4, 5, 6, 5 ütem lesz. 4, 5, 6, H2, H, 4, 5, 6, 4, 2, H, 4, 5, 6, 5, 2, H, 4, 5, 6, lerak. Szembefordul, meghajol és indul. 1, 2, H, 4, 5, 6. Azaz, térden, körbe. Négy, 2, H, 4, 2, H, 4, 5, 6. Össze és szét. Halad, halad, pacsi. Két, H, 4, 5, 6, masni, és 1, 2, H, megáll, kinéz. Most, halad, és 4, 5, 6, H2, H, ne siess, 4, 2, H, várunk, még most indul. 4, 5, 6, 2, 2, H, 4, 5, 6, fordul, és fordul, és fordul, és meghajlás, és halad. 1, 2, H, 4, 5, 6. H2, H, 4, 5, 6, 4, 2, H, 4, indul 1. Azaz, óriási taps!